megszokott dolog a világban az, hogy nyelveken keresztül kommunikálunk, így megszokott az is, hogy ezek a nyelvek különböző jelrendszerekből állnak. Tele van az egész világunk jelekkel. Ilyen jel vagy te is, és ilyen jelek azok is, amelyeket te magad után hagysz. Ezért a szavaknak, a gondolatoknak és a cselekedeteknek óriási nagy hatása van, óriási nagy jelentése van, nem csak saját magad számára, hanem mások számára is. Valami olyasmiről szeretnék beszélni, amit soha nem kell tanulni, sőt, igazán nem lehet megtanulni. Ezek léteznek, ezzel rendelkezel, ezzel rendelkezik mindenki. A kérdés az, hogy milyen hatással van a külvilágra. Gyerekkorunk óta természetes az, hogyha csinálunk valamit, akkor fölkapjuk a fejünket, és ránézünk valakire, és megkérdezzük, hogy jó vagy nem jó az, amit csinálunk. Vagy szavakban kérdezzük meg, vagy gondolatokban. Ugyanígy vagy szavakban, vagy gondolatokban, vagy cselekedetekben az a valaki válaszol nekünk. Akkor is megtörténik ez az egész, hogyha te nem szeretnéd. Például válaszol egy felnőtt egy gyereknek, amikor ő játszik, vagy elrikkantja magát az utcán, hogy ezt nem illik, ezt nem szabad csinálni, csak a nézésével kifejezi ezt a véleményét. Kifejezzük a véleményünket nap mint nap mindenki felé, a barátaink felé, az ellenségeink felé, vagy a közömbös emberek felé. Ugyanígy visszakapjuk ezeket a jelzéseket, és ezek a jelzések valahol megülnek. Előfordulhat, hogy ez a jelek valamilyen nagy ládában vannak, mint egy kincses láda, olykor ezek felnyílnak és kiszabadulnak, és akkor mindenki, aki ezt látja, az szerint fog viselkedni, ahogy a jelek rá hatnak. Ilyen kincses láda vagy te is, és ilyen kincses láda a környezetedben élő minden ember, vagy minden élőlény, vagy még az élettelen dolgok is. A kincses ládák viszont vagy fantasztikusak, és tele vannak jóval, és amikor kinyílnak, akkor mint egy tündér porszálnak rád, vagy olyanok, mint az átok, kinyílik és ellep a sötétség, és minden, amit tettél eddig, vagy minden, amit szeretnél, azt egyszerűen beárnyékolja. Mások szidalma, mások véleménye. Véleményt alkotsz. Minden egyes mozdulatoddal elmondod, hogy mi a véleményed a világról, a körülötted zajló eseményekről. Nem mindegy, hogy hogyan teszed, és nem mindegy, hogy milyen véleménnyel vagy. Például valaki, aki törekszik a saját sikeres élete felé, te ránézel és azt mondod, hogy ezt nem csinálod jól, ezt nem így kéne csinálni. Rosszul teszed, hogy ezt teszed, kár, hogy nem teszed, kár, hogy nem csinálsz többet, kár, hogy nem csinálsz kevesebbet, rossz nekem, amit csinálsz, rossz másnak, amit csinálsz, rossz neked, amit csinálsz. Ezek mind olyan vélemények, amelyek azokra is hatnak, akik számára bármilyen vélemény az egyik fülükön bemegy, a másikon ki. Ugyanis nem csak a fejben vannak ezek a jelek, hanem az egész életedben tározódnak. A későbbi cselekedetedben meg fognak nyilvánulni. Az, aki kap valamilyen véleményt, vagy leszidják valamiért, vagy kritizálják pozitív vagy negatív irányban, az a következő cselekedetében, a következő mozdulatában meg fogja jeleníteni ezt a véleményt, akarva vagy akaratlanul. Például egy gyereknek folyton azt mondjuk, hogy valamit nem szabad, akkor ő bármit, amit fog csinálni, vagy úgy viselkedik, hogy fölnéz, hogy engedélyt kér, vagy úgy viselkedik, hogy direkt nem néz föl, hogy engedélyt kérjen, mert ő maga sem biztos abban, hogy szabad-e. Így vagy úgy, mindenképpen hatással lesz rá. Ha nem hallotta meg, ha nem fogta föl, akkor van esélyre szabadon élni. Ha viszont ezek megvannak, tehát van értelme a gyereknek, aki felfogja ezeket a véleményeket, akkor hatással lesz rá, és így fog felnőni, ilyen felnőtté válik. Nagy kérdés tehát, hogy te a társadalom, a barátaid, más emberek számára átok vagy, vagy áldás? Átok vagy akkor, ha te mindent úgy kritizálsz meg, hogy neked semmi nem tetszik. Mindenre van egy véleményed, hogy az jobb. Mindenre fel tudsz mutatni valamit, hogy te jobban tudod csinálni. Mindenre van valamilyen megnyilvánulásod, csendes vagy nagyon hangos, de kifejezed azt,
hogy ezt másképp kell csinálni. Nem arról van szó, hogy megmutatod azt, hogy hogyan lehet csinálni, megtanítod másoknak, akik ezt követve szintén tudnak olyat csinálni, vagy még sokkal jobbat, hanem csak egyszerűen rövidre zárod a témát, hogy tetszik neked, vagy nem tetszik. Ez átok. Átok, mert nem segíti a folyamatot, nem erősíti meg azt a folyamatot, amelyben én elképzelem, hogy milyen jövőt szánok magamra. Tehát ha folyton kritizálod az embereket, akkor erősíted azokat a folyamatokat bennük, amelyek pont nem tetszenek neked. Pont ellene dolgozol annak, amit te el szeretnél élni, amit szeretnél látni a külvilágban. Ne kritizálj, erősítsd meg azt a folyamatot, amelyben jót tudnak cselekedni. Vedd észre a legkevesebb jót is bennük, és ezt erősítsd meg. Ezt lásd, ebbe higgyél. Tehát, ha te hiszel abban, hogy az az ember képes valami jót csinálni, képes valami hasznosat csinálni mások számára, vagy saját maga számára, akkor lásd ezt benne, ismerd fel ezt az embert e szerint a tulajdonsága szerint, e szerint a cselekedete szerint, és akkor te megerősíted azt a világot, azt az elképzelést, ami számodra is jó, hogy a környezeted és a világ sokkal jobbá válhat. Ha te ilyen véleménnyel élsz, akkor te áldás vagy az emberek számára. Nem kellett megtanulnod, nem kell foglalkoznod ezzel, nem kell gondolkozzál rajta, egyszerűen a jelenléted lesz pozitív hatással a többiekre. Ez igaz a gyermekedről alkotott véleményekre, igaz a főnöködről alkotott véleményekre, igaz a beosztottakról alkotott véleményekre, a munkatársaid, az üzleti partnereid, vagy bárkire, akivel kapcsolatban állsz. Igaz ez természetesen a szerelemre is. Például a saját szerelmedről mit gondolsz? Hogyan szereted őt? Például féltékeny vagy-e? Ha féltékeny vagy, akkor a féltékenységed előbb-utóbb be fog igazolódni. Állandóan csak azt látod benne, hogy ő csinál valamit, ami neked nem jó, előbb-utóbb ő fog csinálni valamit, ami neked nem jó. Nem arról a közhelyről beszélek, hogy a félelmeink bevonzák azt, amitől leginkább félünk, hanem arról, hogy a gondolataiddal megalkotod a környezetedet, megalkotod a jövődet. Más jövőjére is hatással vagy, így például, ha egy párkapcsolatban meglátod azt, hogy az az ember, akivel te együtt akarsz élni, akihez vonzódik a szíved, az milyen pozitív dolgokat tud tenni, milyen olyan dolgokat tud tenni, ami számodra nem elérhető, mivel egészítheti ki az életedet, és ezt meglátod benne azért, mert ő cselekszi is ezt, akkor te pont azt látod, aki ő, pont azt szereted, aki ő maga. Soha nem fogsz benne csalódni. Ha van olyan ember, aki tisztán képes szeretni, nincs semmilyen elvárása a másik felől, egyszerűen csak azt látja meg mindig, ami szép, bármilyen pici legyen, egy bármilyen rossz közegben is, és ezt képes látni, a másikat felfogja, tudomásul veszi, de a felismerési pontja mindig a szépség lesz, akkor ez az ember, anélkül, hogy bármit csinálna körülötted, ez az ember egy áldás számodra. Az, aki csak kritizál téged, az az ember például átok lehet számodra. Mindez, amiről most beszéltem, nem döntés kérdése, hogy így élsz vagy sem. Ez figyelem kérdése, hogy így élsz vagy sem. Remélem érthető volt, hogy az áldás és az átok szó nem egy vallási vagy misztikus környezetből kivett két szó, hanem egy nagyon reális, biztos talpakon álló két jelentés, amellyel befolyásolhatod az életedet és mások életét. Nem döntés kérdése, hogy te így vagy úgy élsz. Te valamilyen vagy. Attól vagy valamilyen, ahogyan élsz. Tehát ha valamire figyelned kell, akkor figyelj arra, hogy értsd meg azt, ami történik körülötted, és ha megérted, akkor el leszel foglalva annyira, hogy ne ítélkezz, ne kritizálj, hanem csak cselekedd azt, ami történik. Ha valami rossz történik a világban, akkor a cselekvésed az lesz, hogy javítod a világot. Ha valami jó történik, a cselekvésed az lesz, hogy örülsz neki. Ez bőven elegendő ahhoz, hogy te egy olyan ember legyél, aki körül szeretnek lenni, mert ha körülötted vannak, akkor az ő dolguk, az életük jobbá válik.